Szemedben csipa, füledben sár, órodban az ujjad. Be kell, hogy lásd, kell még vár, hogy megérjen az arcodon a pattanás. Te addig is maradjon ez szívhez szóló vallomás. Évike, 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 szeretlek én. A feneked akkora, mint egy tank. Van 50 gyereked, és mind bitang. A tölgyeid akkorák, mint egy házi kenyér. Isten bizony, szeretlek én. Bármerre nézek, csak téged látlak. Mert olyan nagy vagy, mint egy bazi nagy bána. A szíved akkora, mindent felér. Hát lehet, hogy pontosan ezért szeretlek én. Vonzódom hozzád, úgy, mint a mágnes. Miért vagy te Évike, és miért nem Ágnes? Ó, te kis őzike, szétnézek őrzike, testednek bájait. Ó, bőzsike, Ágica. Évike, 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 szeretlek én. Szállj, szállj, új szájba váglak, rózsaszínnek nézed a kékeget. Várj, várj, kérlek ne menj el, felejtsd el azt a rózsaszín kékeget. Évike, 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 szeretlek én. Még ma este felmegyek én hozzád, hogy elbúcsúzzak tőled végleg én. Vigyázzon így tereád a kórház, addig még visszajövök én. De ha mégis elszólít majd tőled egy mennyországi behívó, akkor hát felejts el szépen engem, és légy boldog mással nélkülem.